Dobrý večer, milí diváci, vítam vás pri obrazovkách. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a képernyők előtt. V minulom vysielaní sme vás predčasne informovali, že čoskoro bude k dispozícii vakcína proti novému vírusu AH1N1. Múlt adásunkban elhamarkodottan tájékoztattuk Önöket arról, hogy hamarosan nálunk is kapható lesz az AH1N1 vírus elleni védőoltás. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky oznámilo, že očkovacia látka bude dostupná až ku koncu mesiaca december, zatiaľ však len 50 000 dávok a očkovaní budú uprednostnení verejní činitelia štátnej správy, tehotné matky a ľudia so zníženým imunitným systémom. Počet nakazených s týmto vírusom na Slovensku je okolo 270 ľudí, takže nemožno hovoriť o epidémii, ale najnovšie sa vírus vyskytol aj v Kolárove a Komárne. Úradne sú vyhlásené 3 úmrtia, pri ktorých bola dokázaná prítomnosť vírusu. Aj v susednom Maďarsku rastie počet ochorení. Doporučuje sa, ako sme aj v minulom vysielaní hovorili, proti vírusu AH1N1 a tiež proti bežnej chrípke dodržiavať hygienické predpisy, ako je časté umývanie rúk, ďalej konzumovať veľa ovocia a zeleniny a vyhýbať sa miestam, kde sa nachádza väčší počet ľudí. A Szlovák Köztársaság Egészségügyi Minisztériuma bejelentette, hogy a védőoltás csak december végén lesz forgalomban, abból is csak 50 000 adag, amelyből először is a közjogi tisztségviselők kapnak, majd a terhes anyák és azok az emberek, akik gyenge immunrendszerrel rendelkeznek. Szlovákián eddig 270 ember fertőződött meg az AH1N1 vírussal, tehát ez esetben nem lehet járványról beszélni, de a vírus már felütötte a fejét Gútán és Komáromban is. Hivatalosan 3 halálos áldozata van a sertésinfluenzának, ezeknél az eseteknél kimutatható volt az AH1N1 vírus jelenléte, és a szomszédos Magyarországon is egyre nő a betegek száma. Mint ahogy előző adásunkban is elmondtuk, az AH1N1 vírus elleni védekezésnél is, ugyanúgy, mint a hagyományos influenzánál, ügyelnünk kell az alapvető higiéniai szokások betartására, sok gyümölcsöt, zöldséget és vitamint kell fogyasztani, továbbá kerülni a tömeges rendezvényeket és az olyan helyeket, ahol sok ember megfordul.